Jó, és ez itt már a harmadik. Persze, 1, 2, 3. Jó, patent. Mi van, hé, ki van, hé, én vagyok az, igen én, mi van, igen én vagyok az, igen. Járom az utcákat, a telepeket, nem vagyok gazdag, ezért lábúszak, közlekedek Kolas Bangli. Én megtekerem a ribancokat, ha úgy tetszik, én megszerelem. Félvállal indítom el a rinzáport, én nagyján csinálok a kislányból. A rendőrök villantgatnak, a haveromék a G-ből, villantgatnak. Hol a cash, nehogy elkés, mert kés lesz. Ha késő lesz, a márványodnál vésű lesz, véresű lesz. Jegyezd meg, köcsög, ez a harmadik lemez. Nekem nem kell menedzser, aki engem felfedez. Nálam nem ugyanaz, a kurva ez. A kurva lemez. Mi van veled, meg vagy te magadnak, belövöd magad, miközben ellövöd az agyadat. Most jönnek, ha lövések. Látod a jövődet, ott luksz a kötélen. Cseresznye, koktél vagy molotov, nem mindegy. Nyugodtan szólni csúcs, hogy repisten. Te vagy a hercegnő, én meg a herceg. Ameddig tarpnyaló voltál, addig nekem is jobban tetszett. Jázd el a királynőt, de azért Facebookozz egy kicsit. Beszéljünk élőbe. Ja, élőbe. Akkor mi is lesz? Ja, már tudom. Ja, akkor te fizeted a viszkit.